halfárasztás. Egy jó 4-es, 5-ös körüli pontot akasztottam. 4-es körülbelül. Szákolás következik. Egy ideje már fárasztom. Elő kell venni a szákot. Igen, sajnos kézbe tartom a telefont. Itt van. Eléggé a szélébe akad, de remélhetőleg meg lesz. Hát igen. Szép kis halacska. Ahogy van. Remek. Sikerült. Ó. Nem volt könnyű, de megoldódott. Jó, olyan 4-4,5 kilós satszolom.